Na sziasztok srácok, üdvözöllek titeket! Hát most nem tudom, már rég volt videó egyébként, lassan 3 hete vagy már egy hónapja is, de hát nem nagyon szállt meg az ihlet, főleg nem a FC Mobile-lal kapcsolatban, de a szokásos évi egy darab Forma 1-es bontogatós videó itt van, és Isten igazából én ezt a hasonlítós videót akartam a MotoGP-vel kapcsolatban. Tehát, hogy ez és a MotoGP miben különbözik, de hát akkor egy kis Mikulás adta, Tomika bontja. Ezek az esélyek láthatók ebből a 357 kártyás szériából, aminek az első csomagbontása az remekül sikeredett. Úgyhogy nézzük meg az 5 éves évfordulóra gyártott Forma 1-es kártyákat. Az első pedig egy Circuit Chronicles Yuki Tsunoda. Majd őt követi egy Sprint Superstar Checo Perez. Aztán Epic Moments Lajos. Majd Turbocharged Maloney, Zane Maloney Barbadosról. Majd Alexander Dune az F3-ból, Alex Albon, Public Service, és egy paralel, de előtte a Gearshift Glory Hülkenberg, és egy McLaren paralel logó. Hát ezt tudtam kihozni. Top Savards, Max Verstappen és egy Haas logosz. Na, úgyhogy őt ki is emelhetjük standre, minden csomagból egy kártyát szerintem kiemelhetek standre. Éppen nemrég ért véget a második szabadedzési szezon záróról. Ugye általában az F1-es videót nyáron szoktam letudni, de most térre jött ki. Carlos Sainz, sima lapja, Gearshift Glory, Oscar Piastri, majd Circuit Chronicle, Verstappen, aztán Lancialis Lancelot, Kusmaini, Santiago Ramos, egy Epic Moments Esteban Ocon, Winner Circle, Porno Bajusz, Valtteri Bottas, Andrea Stella, Top Savards, és egy Visa RB logó. Hát akkor Andrea, kérlek fáradj föl a pódiumra, mint a McLaren csapatfőnöke. A tavalyi év, 23-as év csapatfőnökének megválasztott Andrea Stella. Na, Circuit Chronicle Leclerc, majd jön egy Loren Mekis, Team Principal kártya, Gearshift Glory Checo, Epic Moments Lancelot, Team Tramnitz F3-as pilóta, majd micsoda? Meme Mayhem kártya, Yuki Tsunoda. Wow, ezt még nem láttam. Circuit Chronicle Hülkenberg, és egy újabb paralel még hozzá Race Winner Checo Perez, majd őt követi a Champion Verstappen lap és a Stars of Tomorrow Isaac Hadjar. Úgyhogy egy újabb rózsaszín paralella zsákban. És akkor nézzük az utolsó csomagot. Vajon a Mikulás által hozott Forma 1-es kártyákban még mi rejlik? Itt van egy Visa autó, egy V-Carb, 1-es számmal ellátva. Gearshift Glory Leclerc. Majd egy Team Duo, Verstappen és Perez. Hát, még nem busztolták egymást annyira. Gearshift Glories Lance Stroll, Victor Martin, Amaury Cordell, nem a Volker, hanem csak mindegy. Érzitek a Volker, texasi kopó. Aztán Alex Albon Gearshift Glory, Esteban Ocon Hero, egy Theo Pourchaire bajnok kártya és Alex Albon Tops Awards, hát akkor legyen a Pourchaire lapja. Hát igazából egységes volt itt az elosztás, hogy akkor most hogyan és miképp volt. Két darab 2 csillogósos csomag és 2 darab 3 csillogósos csomag, mondjuk igazott zömében
jött egy paralell is, úgyhogy a Mikulás hozta F1-es kártyacsomagokból, ez került ki, ezt nyitottuk, úgyhogy legyetek jók srácok, vigyázzatok magatokra, és találkozunk vagy az új évben, vagy még idén. Na sziasztok!